Köszöntöm a hallgatókat! Ebben a különleges epizódban olyan személlyel találkozunk, akinek az élete maga is egy felfedezés. Szidónia, aki már 12 éve járja a világot, főként a kalandvágyt hajtja előre. Erdély szívében nevelkedett, és gyakran tér vissza a gyökereihez. Az évek során élt már Magyarországon, Máltán, Spanyolországban, de még a világ túlsó felén, Mexikóban is. Elképesztő módon már 21 országban járt, 3 különböző kontinensen. Szidónia nem csupán utazik, hanem az új helyekre való beilleszkedés művészetét is elsajátította. Hogyan formálják őt ezek az élmények? Mik a legemlékezetesebb pillanatai eddigi utazásaiból? Ezen és még számos izgalmas kérdésre fogunk választ kapni ebben az interjúban. Tehát maradjatok velünk és hallgassátok meg Szidónia lenyűgöző történetét, ami talán titeket is inspirációval tölt el a következő kalandjaitokhoz. Ha már utazás, mindannyiunknak gyermekkora óta vannak álmai, hogy szeretnénk látni akár a cápákat, úszni a delfinekkel, látni a Monteverestet, de ehhez kell valami löket. Benned mi indította el ezt a löketet, az utazás iránti szenvedélyed? Jó kérdés. Bennem én úgy érzem, hogy mindig is volt egy ilyen vágy az utazás iránt, és hát ez mindenképpen fűtve volt gyerekkori tapasztalatok által is, mert a szüleink gyakran vittek minket kirándulni, meg évente jártunk Magyarországra rokonokat látogatni, úgyhogy ez így mindig is benne volt a történetben. Viszont szerintem van ebben valami ilyen generációs dolog is, generációs kalandvágy. Mert a családunkban nagytatám volt az, aki, hát ő buszsofőr volt egyébként is munkáját tekintve, de látszott, hogy fűtötte nagyon a kalandvágy. Mindig mesélt nekünk országokról, ahol még soha nem járt, nagy atlaszból szemezgetett információkat, úgyhogy igen, már elég korán így bennem volt ez, hogy hát van egy nagy világ odakint, és mi lehet ott. Ugye meg másik részről a szüleinknek is fontos volt az, hogy megismertessék velünk a világot. Úgyhogy például David Attenborough dokumentumfilmeken nőttünk fel, volt rengeteg kazettánk, úgyhogy már kiskorunk óta tényleg így a világ az mindenhonnan jött befele hozzánk, és ez nyilván így nagyon erősítette bennem a vágyat, hogy na akkor elmenni és megnézni és megtapasztalni ezeket a helyeket. Melyik a legemlékezetesebb sztori vagy utazás, amit így a nagyszülőktől kaptál? A nagyszüleimmel igazából nem utaztam annyira. Esetleg a történet, amit hallottál tőlük? Hát voltak érdekes történetek, mert ugye ők azért az életük nagy részét a kommunizmus alatt töltötték el. Úgyhogy nem voltak nyitottak a határok, meg nem volt annyira könnyű az utazás. De mégis mindent megtettek azért, hogy valahogy egy kicsit kimozduljanak, és ez igaz az anyai és az apai nagyszüleimre is, mert ugye elmentek a tengerre, már akkor az is ilyen nagy dolog volt, ugye összeszedték a családot, lementek a tengerre, sátorral, főztek maguknak minden, úgyhogy egy ilyen nagy kaland volt, amire a szüleim is nagyon szívesen emlékeznek vissza, meg a másik nagyszüleim részéről ők meg ellátogattak például Ukrajnába, és azok voltak ilyen nagyon izgalmas utazások, mert ugye a határon mindent átnéztek, nagyon nagy szigorúság volt, és mégis őket is hajtotta ezt, hogy valami mást megtapasztalni, valami újat, és valamilyen szintű szabadságot megélni. Van egy ilyen története nagytatámnak, amiről anyukám nagyon szívesen mesél, hogy nem, de valamilyen módon mindig talált olyan termékeket, amiket Romániában nem lehetett akkor találni. Például, hogyha ugye a tévében azt látta anyukám, hogy a farmer nadrág volt a divat, hát az nem létezett akkor itt a 70-es, 80-as évek Romániájában, de nagytatám valahogy mégis szert rá. Belőle. Igen, minden követ megmozgatott. Ugye a kapcsolataim keresztül ismert, buszsofőrként rengeteg embert ismert,
meg például olyant is mesélt anyukám, hogy banánt hozott, rengeteg ilyen még zöld banánt, és azt a ruhaszárítóra tették fel, és ott várták, hogy érlelődjön. Úgyhogy igen, ez így mindig is benne volt szerintem a családi történetben. Hát akkor ez így öröklődött. Igen, én úgy gondolom, hogy igen, mindenképpen van egy ilyen része is. Ha már ezek a történetek hajtottak titeket így generációról generációra, de neked melyik a legemlékezetesebb utazás mégis gyermekkorodból, ahova tényleg eljutottál, nem csak hallottad? Hát egy olyan utazás, ami úgy, hogy azt mondjam, igazán egzotikus volt, az 16 éves koromban történt, mert akkor mentünk el a szüleimmel Izraelbe. Ami ugye, hát mostani szemmel nézve nekem legalábbis már nem tűnik olyan messzi helynek. De akkor először ültem repülőn, először voltam egy mediterrán országban, úgyhogy egy ilyen csodálatos élmény volt, és tényleg minden elvárásomat felülmúlta, az életmód, az éghajlat, az ételek, minden nagyon-nagyon lenyűgözött, és tényleg nagy kaland volt, meglátogatni azt a rengeteg történelmi helyet, érdekességeket tanulni, ugye egy új kultúrával összeismerkedni. Ez volt nekem az, ami úgy először meggyújtotta ezt a szikrát, hogy akkor ebből még többet szeretnék az életemben. Ha már ez a szikra tüzet gyújtott, hogyan jött képbe, hogy éltél Magyarországon? Hogyan jutottál el az anyaországba, ha fogalmazhatok így? Hát részben, hogy is mondjam, egy ilyen praktikus megoldás volt, mert 18 éves koromban ugye eljött a döntés pillanata, hogy akkor egyetemre menni, és akkor hová. És úgy voltam vele, hogy nem igazán vonzott az, hogy itthon maradjak, és itt menjek egyetemre, hanem tényleg mindenképp szerettem volna tágítani a látókörömet, és kilépni a nagy világba. És abban az időben hát volt igen ez a lehetőség, hogy Magyarországon menni egyetemre is. Még nem olyan sokan voltak igazából, akik ezt csinálták. Manapság azért most már valamelyest járhatóbb lett ez az út, de akkor nem volt annyira egyszerű. Viszont az első évben, ugye amikor terveztem, akkor nem is jött össze. Volt egy ilyen kavarodás, mindegy ilyen dokumentumok. Akkor egy az adminisztrációkkal kapcsolatban volt Igen. És hát úgy nézett ki, hogy akkor nem fog sikerülni első éven oda bejutni egyetemre. Viszont én már annyira rá voltam erre készülve, hogy azt mondtam, hogy akkor mindegy, megyek így is, úgy is, egy évet kihagyok, egy évet dolgozom, amúgy is azt mondják az emberek, hogy jó az, hogyha egy kicsit tapasztal az ember, mielőtt egyetemre megy. És igen, így is történt, hogy kiköltöztem Magyarországra, még az akkori párommal, és munkát kerestünk, és belekóstoltunk ebbe a nagy életbe, úgymond. Mik voltak a benyomásaid, amikor megérkeztél? Hát érdekes tapasztalat volt, mert egyrészt ugye nem volt nekem teljesen idegen ez a környezet. Ismertem valamelyest Budapestet is, Magyarországot is, ugye mondtam, hogy vannak ott rokonaink. Igen, viszont mégis benne volt az, hogy akkor most már önálló vagyok, és nekem kell magamról gondoskodni, nekem kell beszerezni az ennivalót, főzni, mosni, takarítani, meg hát nyilván dolgozni is, ugye, mert hát nem lehet míg a világ csak úgy eléldegélni a semmiből. Úgyhogy ez eleinte egy picit ilyen sokként ért. Erre emlékszem, hogy azért eléggé sokkoló volt. Meg nyilván meglepett az is, hogy hát ha most haza szeretnék ugrani, akkor az egy 10-12 órás busz vagy vonatútba fog kerülni, úgyhogy nem volt annyira egyszerű. De mindenképpen jó tapasztalat volt. Nagyon sok mindenben megedződtem, megerősödtem, és aztán az új munkahelyemen találtam nagyon jó barátokat, meg olyan embereket, akik nagyon törődtek velem is. Nagyon érdekelte őket, hogy mi van velem, hogy jól vagyok-e, hogy boldogulok-e az életben, úgyhogy ez is egy ilyen nagyon jó tapasztalat volt, hogy
Igen, az ember a világban megtalálja a második családját, amikor szüksége van rá, akkor ezek az emberek megjelennek. Említetted, hogy nagyon sok dologban megedződtél. Kifejteni ide, hogy miben volt jó a Magyarország lét, ami segített esetleg gazdagabbá lettél ezáltal, és amiből most is tudsz akár merítkezni? Hát az egyik ilyen tapasztalat, ami ugye most már újra és újra megismétlődik, amikor új országba költözök, de maga az a tapasztalat, hogy teljesen előről kezdeni valamit. Ez nagyon fontos volt, és nem csak az utazásban segít igazából, ez az élet sok területén is segítséget nyújt, hogy megtapasztaltam és megtanultam magamról, hogy igenis képes vagyok kb. Nulláról kezdeni és egy életet felépíteni. És ez aztán ugye minden következő alkalommal úgymond egyre könnyebbé válik, vagy legalábbis ismerős szituáció, úgyhogy könnyebb kezelni. Magyarországon egyetem elindult valamelyest a kis személyes életed. Hogyan jött a képbe Málta? Mert azt gondolná az ember, ugyebár, hogy itt csak elkezdődött az életed, akkor nem feltétlen fogja az ember úgymond felrúgni a határait, meg a kialakított hétköznapjait. Hát ugye ebben is jó tapasztalat volt a magyarországi lét, mert rájöttem arra, hogy ez nem az, amit én akarok. Vagyis, többet hogy az szerettél volna, igen. Igen. Nagyon szerettem a várost, Budapestet, és ugye tényleg megvolt a baráti köröm, megvolt a munkám, meg azért úgy jól berendezkedtem, és akkor jöttem rá igazából, hogy engem fűt azért a kalandvágy és a megtapasztalási vágy, és ez a keresés is, hogy valahogy egy olyan helyet találjak, ahol én igazán otthon érzem magam. Ez Budapesten nem történt meg nekem, nem tudom konkrétan, hogy miért, viszont volt bennem egy olyan érzés is, hogy én azért szerettem volna egy melegebb éghajlaton élni. Emlékszem, hogy ez tényleg egy óriási döntőerővel bírt, hogy az ilyen hosszú szürke telek, azok engem eléggé megviseltek, és már egy pár év után úgy voltam vele, hogy jó, hogyha már ezt megcsináltam, hogy ide átköltöztem, akkor miért ne tehetném meg, hogy átköltözök egy olyan országba, ahol mondjuk az év nagy részében süt a nap. És így született igazából a Málta ötlete, mert ez egy olyan ország, ahol az angol is hivatalos nyelv. Én megbeszélek angolul, úgyhogy elég egyértelműnek tűnt. Mert egyébként nagyon szeretem Olaszországot, már akkor is nagyon szerettem Olaszországot, de úgy éreztem, hogy az úgy túl nagy váltás lett volna, hogy egy olyan országba költözzek, aminek még nem beszélem a nyelvét. Úgyhogy így jött Málta a képbe. És a külföldi munkavállalás terén sokan úgymond olyan hibába esünk, hogy félve indulunk neki. Hogyan sikerült neked mégis állást találnod Máltán? Hát a félelemmel kapcsolatban nem tudom azt mondani, hogy ez nincs, vagy nem szükséges. Szerintem van egy bizonyos fokú félelem, ami kell ahhoz, hogy az ember tudjon kritikusan gondolkozni, meg olyan döntéseket hozni, amik az ő javát fogják szolgálni. Ugye azzal van a probléma, amikor a félelem annyira elhatalmasodik rajtunk, hogy nem cselekszünk, nem teszünk semmit, mint hogy már negatív irányba húz, inkább visszafele tart minket. Igen, úgyhogy ez megvolt bennem is, akkor is. Mi segített ezen túllépni? Főként az, hogy utána jártam a dolgoknak, információt szereztem. Emberekkel beszéltem, kapcsolatba léptem, akik már ott éltek akkor, meg rengeteget olvastam az interneten. És hát elég hamar kiderült számomra, hogy Málta egy olyan hely, ahol azért túl lehet élni elég könnyen, úgymond ilyen friss kezdőknek, mert turizmusból él az ország, úgyhogy rengeteg lehetőség van a turizmusban elhelyezkedni. Erről persze tudni kell, hogy azért szezonálisak is ezek a munkák, úgyhogy lehetőleg, hogyha az ember arra feleveszi az irányt, akkor úgy kell próbálkozni, hogy valahogy főszezon környékén menjen az ember, hogyha talál egy munkát, akkor ott tudja jól megalapozni a
jelenlétét, úgymond. Mert mondjuk egy téli hónapban lehet, hogy nehezebben találna. De ez is embere válogatja, meg igen, mindenképp érdemes utána nézni a dolgoknak, beszélni emberekkel, kapcsolatokat építeni. Ez szerintem a fő dolog, ami ezt a félelmet segít egy kicsit megszelídíteni. Hogyan fogadtak téged a máltaiak? Mennyire volt befolyásoló számodra, vagy inkább rémisztő a kisebb kulturális különbség? Nekem ez mindig is valami nagyon izgalmas dolog volt. Nekem nem volt soha problémám beilleszkedni. Ez lehet, hogy tényleg a személyiségemből jön, meg neveltetésből is talán, de engem ez hajtott, hogy én erről tanulni akarok, én erre kíváncsi vagyok. Úgyhogy ugye én fényképész vagyok, úgyhogy volt bennem már egy ilyen az elejétől is, hogy meg akarom örökíteni ezeket az embereket, meg a kultúrájukat, a természetet, úgyhogy nem volt bennem annyira félelem. Viszont amit mondanék, hogy az hajtott, hogy tudtam már előre, hogy a mediterrán országokban nyitottabbak az emberek. Úgyhogy ez volt egy ilyen hajtóerő is, hogy igen, ott azért könnyebben lehet kommunikálni, könnyebben megnyílnak az emberek. Hát nyilván ez úgy általánosan igaz, hogy minél északabbra megy az ember, annál zárkózottabbak. Igen. És mivel én egy elég nyílt és közösségi ember vagyok, engem ez nagyon vonzott, hogy lehessen tényleg könnyen ismerkedni, meg tanulni erről a kultúráról. Viszont tök pozitív élményeket mesélsz Máltáról, hogy sok mindenben gazdagodtál, de mégis tovább léptél Spanyolországra. Mikor érezted azt, hogy neked mégse elég, amit Máltán kapsz? Hát ez egy ilyen folyamatos felismerés volt, kis részletekben szerintem. Az egyik nagy befolyásoló tényezője az volt, hogy az ország az egy szigetország. Úgyhogy egy idő után éreztem, hogy ez engem nagyon behatárol. Meg igen, itt tényleg nagyon személyes szempontból tudom ezt mondani, mert ugye mindenkinek más a kritériuma. Vannak, akik emiatt nagyon biztonságban érzik magukat, meg vannak, akik ugye amúgy sem vágynak így utazgatni, úgyhogy nekik ez teljesen jó. Kis ország, szinte gyalog is be lehet járni, viszont én úgy éreztem, hogy engem ez behatárol. Meg amiatt, hogy turista paradicsom, ezért drágák a repjegyek. Úgyhogy tényleg, hogyha arra vágytam volna, hogy egy hétvégét most valahol máshol töltsek el Európában, már az is nagyon sok pénzembe került volna. Úgyhogy igen, emiatt egy idő után úgy éreztem, hogy én tovább állnék, mert felfedeztem ezt a kis országot, nagyon megszerettem az embereket is, meg magát a helyet is, de tovább fűtött a kalandvágy, tovább hajtott. Hogyan sikerült tovább lépned? Mennyire volt bonyodalmas akár a költözködés? Hát az idők folyamán megtanultam, és igazából ebben Magyarország, Budapest adott nagyon jó leckéket, hogy minél kevesebb dolgom van, annál könnyebb egy ilyen változást megcsinálni. Mert ugye Budapesten belül is többször költöztem, és óriási munkával járt, hogy összepakolni minden cuccomat, valahogy átvinni egy másik lakásba, ott aztán kipakolni. Úgyhogy így minden költözéssel egyre kevesebb és kevesebb dolog volt körülöttem. És amikor Máltára költöztem, akkor már konkrétan csak egy ilyen nagyobb hátizsákkal mentem. Úgyhogy igen, nyilván gyűltek így dolgaim, amikor egy helyen laktam, de a költözés az mindig egy nagyon jó lehetőség volt, hogy minden fölöslegtől megszabaduljak. És csak a leglényegesebbekkel lépj tovább a következő szintre. Igen. Úgyhogy emiatt így tényleg nem volt így logisztikai szempontból, nem volt problémás tovább lépni Máltáról. Ami nehéz volt, az inkább így a kötelékek szakítása, úgymond, mert tényleg már úgy éreztem, hogy családom van ott, barátaim voltak, minden, úgyhogy az nem volt annyira egyszerű, de tudtam, hogy az én utam az másfele vezet, úgyhogy nem vitáztam vele.
Megérkeztél Spanyolországba. Milyen érzés vett úrrá? Mi uralta át a testet, ha fogalmaztatok így? Igazából ez nem volt egy ilyen lineáris út, hogy Máltáról Spanyolországba költöztem, mert mi alatt úgymond Máltán volt a bázisom, már utazgattam. Voltam Mexikóban, Közép-Amerikában eltöltöttem több hónapot többször is, csak így mindig Máltára mentem haza, úgymond. Az volt a bázis. Igen. Aztán a Covid hozta el azt az úgymond változást, hogy többet kezdtem ide Erdélybe visszajárni, és egyik oka ennek, hogy tényleg logisztikailag sokkal egyszerűbb volt. Még akkor is, hogyha egy picit messzebb vagyok a reptértől, mert nagyon olcsón el lehet jutni akármelyik nagy európai városba innen. Úgyhogy úgy voltam vele, hogy igen, akkor már inkább legyen egy olyan helyen a bázisom, ahol a családom is ott van, mert ez is mindig benne volt az utazási tervekben, hogy jó, akkor most egyszer külföldre megyek, egyszer hazamegyek, egyszer külföldre, egyszer haza. És egy idő után ez is már nagyon terhes lett így Máltáról, hogy volt olyan év, hogy nem is tudtam máshová menni, csak hazalátogattam meg vissza. Úgyhogy így ezt a köztes problémát is úgymond kiiktattam. Na és hát igen, Spanyolország az is így kicsidenként jött, hogy a Covid után úgy döntöttem, hogy elmegyek a Caminóra. Úgyhogy nem is az volt, hogy na most rögtön oda költöztem, hanem eltöltöttem egy pár hetet gyaloglással, úgymond az országban, ami viszont így nagyon megalapozta a szeretetemet iránta és az emberek iránt. Szóval ismét egy olyan tapasztalat volt, ami segített belátást nyerni a kultúrába, a történelembe, és rengeteg emberrel megismerkedtem, úgyhogy már nagyon otthonosan éreztem ott magam az elejétől fogva. Tehát amikor megérkeztél, mondhatni már valamelyes barátok is voltak, vagy ha nem is barátok, de ismerősök? Ezt sem mondanám, mert a Camino után egy teljesen más részt választottam Spanyolországon belül. A déli részre költöztem, Granadába, és hát igen, nem voltak úgymond Caminós ismerőseim ott, de bennem már megvolt ez a tapasztalat, hogy igen, itt eltöltöttem jó pár hetet az országban, megismerkedtem vele, úgyhogy otthonosan éreztem magam valahogy. Igen, nálam ez inkább ilyen belső otthonosság, nem feltétlenül a körülményektől függ. Nagyon jól éreztem magam Granadában is, mert nagyon-nagyon szép hely, hihetetlenül gazdag kultúra, történelem, gasztronómia. Hát aki ismeri vagy hallott róla, azt tudja, tényleg nem is nagyon kell neki bemutató. Számos új kultúrát tapasztaltál meg, amelyek valamelyes gazdagítottak, de én visszanyúlnék kicsit a gyökerekhez. Mennyire tudtad megőrizni az Erdélyből kapott alapokat, akár hagyományokat így a hétköznapi életed során? Érdekes kérdés. Ez is szerintem teljesen személyfüggő, mert én úgy érzem, hogy van egy olyan dolog, ugye, amivel felnövünk, amit mindenhová magunkkal viszünk. Most ez lehet értékrend, kulturális hagyományok, tapasztalatok, étkezés, bármi. Ugye ez mindenkinek más. Amit én úgy érzek, hogy bennem így megmaradt, és viszem magammal a nagyvilágba, az hát a közösség szeretete, a természet szeretete, ezek mind olyan dolgok, amit tudom, hogy itt úgy belém nevelődtek, mert itt nagyon közel vagyok a hegyekhez, meg az erdőkhöz, jó kapcsolatom van a családommal, és nyilván ezeket magammal viszem. Most, hogy konkrét hagyományokat őrizni az utazásaim során, ezen így nem gondolkoztam soha konkrétabban. Meg bizonyos fokban éghajlatfüggő is. Mert például ugye Máltán volt az, hogy
próbáltam így karácsony környékén, hát töltött káposztát készítettem, meg ilyen itthoni ételeket főzni, és rájöttem, hogy egy ilyen meleg éghajlaton nem nagyon lehet ezt a fajta étkezést folytatni. Persze meg lehet kóstoltatni az emberekkel, be lehet mutatni, de abban a melegben nem lehet egyszerűen más. Át kell az ember szokjon egy kicsit a mediterrán diétára, amit én egyébként nagyon szeretek, úgyhogy ezzel nem is volt problémám. De például Mexikóban éreztem azt, hogy nagyon sok mindenben nagyon hasonló a kultúránk. Hogy ott is megvan ez az idősek tisztelete például a gyökerekhez való visszanyúlás, de egy olyan szinten, ami ugye a mindennapokat is lehetővé teszi, szóval nem az van, hogy most a múltban szeretnénk élni, hanem elfogadjuk és tiszteljük, látjuk, hogy mi volt az, ami előttünk történt, tanulunk belőle, és ezekkel a tanulságokkal lépünk tovább. Meg igazából érdekes módon még az étkezésben is nagyon sok hasonlóság van Mexikó és hát az erdély vagy akár a magyar konyha között is. És számos országban jártál. Mivel lettél te több? Hogyan változott meg az életed ezáltal? Hát ez talán egy olyan kérdés, amire még én sem válaszoltam így teljesen magamnak már, mint hogy... Keresed még te is, hogy miben változtál, tehát mondjuk ki őszintén akkor. Mindenben, szóval, hogy ez része annak, aki vagyok. Nem úgy fogom fel, hogy megváltoztattak engem ezek a tapasztalatok, hanem azzá lettem, akivé válnom kellett ezeken a tapasztalatokon keresztül, hogy ez mind részese az életemnek, mind részese a személyiségemnek, és őszintén igazából az, amin soha nem gondolkoztam, hogy ki lennék ezek nélkül. Mert úgy érzem, hogy nem lennék önmagam, úgyhogy nekem ez mindig is egy ilyen alapdolog volt, hogy lássak, utazzak, felfedezzem a világot, mert valami bennem legmélyen erre vágyott, úgyhogy igen, ezzel csak még inkább önmagam lettem, ezt tudom mondani. Utazásaid során mi volt az, amin olykor még te is nagyon elcsodálkoztál, vagy ami kicsit megrémisztett, de akár pozitív vibe-ot is adhatunk, amin tényleg ilyen hűha érzést szereztél? Ilyenből is sok volt. Akkor akár a legemlékezetesebbet, hogy csak egyet említsünk meg. Ugye minden alkalommal, amikor megérkezek egy új országba, akkor jön jön egy kultúrsok, ez nyilván benne van, nem is mondom, hogy nincs benne, mert teljesen más világ, más hagyományok, úgyhogy ez részese a dolognak. Ami talán úgymond egy ilyen sokkoló, vagy nagyon érdekes tapasztalat volt, az Mexikóban volt, hát ott nagyon sok ilyenben volt részem. Meglátogattam egy kis falut, egy ilyen eléggé eldugott helyen, a hegyekben, nagyon ilyen hagyományőrző helyek, de azért, mert ugye ebben nőttek fel, és nincs annyira sok kapcsolat a külvilággal, úgymond. És ami nagyon érdekes a mexikói kultúrában, hogy igaz, hogy átveszik az új hatásokat, mint például ugye a kereszténységet, vagy ilyen új kulturális dolgokat, de azért nem szakadnak el a régitől. Úgyhogy jártam egy olyan helyen, egy úgymond katolikus templomban, ahol még állatáldozatokat mutattak be az emberek. Úgyhogy az egy picit sokkoló is volt, de nagyon érdekes volt olyan szempontból, hogy teljesen egyértelműen látszott a két fajta kultúrának az együttállása. A múltbeli dolgok, ugye amikor még a szellemekkel és az istenekkel így kommunikáltak az őslakosok, és a jelenlegi dolgok, ami egy templom, egy keresztény templom keretein belül történik. Úgyhogy ez nagyon érdekes volt.
Ebben a különböző országokban a számos kultúra során hogyan sikerült mégis fotósként megmaradnod és állást találnod? Mert ugyebár hazánkban sokszor mondják így Magyarországon, hogy baromi nehéz fotósként akár lehetőséghez is jutni. Te meg vadidegen országban úgymond sikereket érsz el. Ennek nagy része abban is rejlik, hogy én szeretem a saját magam lehetőségeit megteremteni. Úgyhogy nem is mondanám azt, hogy az idő 100%-ában teljesen a fotózásból élek meg, de engem nem rettent el a fotózástól az, hogyha mondjuk nem fizetségért csinálok valamit. Úgyhogy nagyon sok, vagy például, hogy nem most kapok érte pénzt, hanem mondjuk a későbbiekben, vagy évek múltán. Úgyhogy én nagyon sok ilyen személyes projektet indítottam, és dolgoztam rajta. Akár ilyen stockfotózásszerű, hogy így valamelyest a hallgatók értsék? Nem feltétlenül. Azzal is foglalkoztam, de inkább documentary photography, ami annyiban áll, hogy találtam egy témát, ami engem érdekelt, és azt megörökítettem így hosszabb idők folyamán is. És ezt valamilyen módon a közönség elé juttattam. Úgyhogy többnyire blogon keresztül, vagy weboldalon keresztül történt ez. Úgyhogy igen, nekem a fotózás az a szenvedélyem, meg egy olyan eszköz, amitől én ugyancsak nagyon sokat tanulok, akár csak az utazáson keresztül, de a fotózással is így vagyok. Úgyhogy nyilván benne van az is, hogy persze meg kell élni, meg eltartani magam, de engem ez soha nem állított meg abban, hogy keressem a témákat, amik érdekelnek, és fotósként éljem az életemet, úgymond. Van-e olyan, amit esetleg tanítanál másoknak, vagy ha nem is tanítani, hanem elmesélnél, hogy ők is legyenek ezáltal többek, amit te tapasztaltál különböző országok során? Mindenképpen, igen, ilyen könyveknek a lehetősége is benne vannak a fejemben, mert szeretném leírni ezeket a tapasztalatokat, és szeretném, hogy az emberek meglássák a világot, úgymond az én szemeimen keresztül is, meg most, ami nagyon élénken él bennem, az, hogy a fenntartható utazás, hogy hogyan tudunk úgy utazni, hogy pozitív nyomot hagyjunk magunk után, vagy ne hagyjunk nyomot magunk után, ha lehet. Úgyhogy ezekben a témákban mindenképpen úgy érzem, hogy van mondani valóm, és szeretnék is tudást átadni az embereknek. Mit üzennél azoknak így utolsó kérdésként, akik szintén álmodoznak a világ körüli utazásról, de esetleg még haboznak vagy bizonytalanok? Láttam egy nagyon jó idézetet a napokban, ami szerintem ehhez a kérdéshez beszél, és ez valami olyasmi volt, hogy azelőtt kell elindulni, mielőtt késznek éreznéd magad. És ez nem csak az utazásra igaz szerintem, hanem az élet minden területére. Nagyon sokat várunk arra, hogy készen legyünk, hogy legyen elég pénzünk, legyen elég tudásunk, tapasztalatunk, aminek aztán az az eredménye, hogy sose indulunk el. Hát nem is az, hogy késő lesz, mert igazából mihez képest késő. Ugye ezt csak mi határoljuk be magunkat, hogy most ezt meg kell csinálni ennyi idő alatt, és aztán később nem lehet, hanem inkább annak a veszélye áll fenn, hogy soha nem kezdjük el, és soha nem csináljuk meg. Úgyhogy én sem mondanám azt, hogy minden alkalommal, amikor elindultam, akkor én teljesen tudtam, hogy mit fogok csinálni, és tökéletesen tisztában voltam a rizikóval, hanem inkább az volt bennem, hogy én nagyon éreztem ezt, hogy nem vesztegethetem az időmet. Ez az én utam, úgyhogy ezt járnom kell. És akkor ez valamelyest segített így ezeken a félelmeken átlépni, meg energiát adott a nehéz pillanatokban.
Nagyon motiváló beszélgetés volt számomra, Szidi, ezt, hogy így elmesélted röviden a történeted, meg hogy tényleg miken mentél keresztül. Persze tudom, hogy erről úgyis órákat tudnám mesélni, már csak egy-egy kalandodról is, de köszönöm szépen, hogy így egy kicsit tudtunk beszélni. A jövőben még akár én nyitott lennék szívesen, amikor akár kibontjuk egy-egy témát, és akkor így konkrétabban a hallgatók elé tudjuk tárni. Köszönöm szépen a lehetőséget, Dávid, és mindenképp igen, engem is nagyon szívesen mesélek ezekről a dolgokról, úgyhogy még beszélhetünk erről a jövőben. Akkor majd erre visszatérünk. Köszönöm szépen, és szép napot neked! Én is köszönöm. Szia, Dávid! Hello, hello! Köszönöm neked is, kedves hallgató, hogy ezt a közel fél órát rám szántad. Egy hét múlva újabb emberrel érkezünk egy újabb csodálatos történettel. Addig is iratkozz fel a csatornára, és nyomd be azt a kis csengőt is, hogy értesülj az újabb videóról, újabb podcastról. Egy hét múlva érkezek. Viszontlátásra, sziasztok!